Thank you very much for the warm welcome here in Budapest. Nagyon köszönöm ezt a nagyon meleg fogadtatást itt Budapesten. It's a dream. It's a dream for Kelly and I to be here. Egy valódi álom számunkra az, hogy itt lehetünk, Kelly és magam. Kelly's been wanting to visit Budapest for about 10 years. Kelly talán 20 éve akar már Budapestre eljönni, igen. And this amazing company brings us here. És ez a csodálatos cég most lehetővé tette, itt vagyunk. So thank you very much to Sándor, Victor and the Hungarian team for making that possible for us. Sándor, Viktor és a többiek a magyar csapatból köszönjük, hogy lehetővé tettétek ezt nekünk. Today we want to first of all share with you our story. Először is ma a történetünket szeretnénk megosztani veletek. I think some people in the audience will resonate with our story. Én azt gondolom, hogy lesznek olyanok, akikkel rögtön megtaláljuk a közös hangot. And the journey that's led us here today. Akik magukra ismernek abba a történetbe, ami minket elhozott ide. And then what I would like to do is to share some principles. Utána néhány apró alapelv. And help you unlock the keys to success. Ami talán segít nektek abban, hogy megnyissátok a siker felé vezető utat. So I'm going to hand you over to my beautiful wife to start us off. Következzen a csodaszép feleségem. Good afternoon, everybody. Jó napot kívánok mindenkinek. So today is our 4-year anniversary in Forever. Negyedik éve dolgozunk a Foreverben. So we started. So yeah, 4 years today I joined Forever Living. Pontosan 4 éve, hogy csatlakoztam. At that time, akkoriban I want you to try and picture how unhappy we were in life. Megpróbálnám nektek fölvázolni nagyjából, hogy mennyire voltunk boldogtalanok az életben. Myself and Ben were paramedics in the ambulance service Magam in és the UK. Ben mindketten Nagy-Britanniában dolgoztunk mentősként. We didn't get to see each other very often. Nem sokat láttuk egymást. We had 0 family life. Gyakorlatilag 0 volt a családi élet. Working sometimes 14-hour shifts. Sokszor 14 órás műszakokat toltunk. Days, nights, weekends. Nappali, éjszakai, hétvégi műszakok. Missing Christmases and birthdays. Dolgoztunk születésnapjainkon, dolgoztunk szenteste. And at the time our daughter was 5 years old. Akkoriban 5 éves volt a lányunk. And we desperately wanted to do something different, but just didn't know what. Elkeseredetten akartunk valami mást csinálni, de nem tudtuk, hogy mi legyen az. You hear the story about Forever finds you when you need it the most. Hallottuk már, hányszor hallottuk, hogy a Forever mindig akkor talál meg, amikor a legnagyobb szükségetek van rá. We desperately needed Forever. Nekünk elkeseredetten nagyon-nagyon kellett akkor a Forever. So I saw a random advertisement. Egy véletlenszerű reklám egyébként, amit először láttam. On Facebook. Pont a Facebookon jött szembe. From a complete stranger. Egy full vadidegentől. I had never heard of the company before. Soha nem is hallottam a cégről korábban. I'd never tried any of the products. Soha nem is próbáltam soha egyik termékét se. I'd never even heard of network marketing. Nem is hallottam addig egyáltalán a hálózati marketingről. But after looking at the information, I decided to join. Azonban elolvasva az információkat úgy döntöttem, hogy csatlakozom. Now that was either very naive, mondhatom azt, hogy rendkívül naív döntés very volt. stupid, Talán akár mondhatom azt is, hogy or hülye actually döntés. very clever. Vagy ki tudja, pont az ellenkezője, és egy rendkívül bölcs, okos dolog volt. I completely believed the girl who I joined. Teljes mértékben hittem annak a lánynak, akihez csatlakoztam. She showed me all these amazing things that you could achieve in this company. Fantasztikus dolgokról beszélt nekem, amiket el lehet érni a cégnél. And because I needed it so badly, és mivel annyira akartam, és annyira szükségem volt rá, there was nothing going to stop me from making it work. úgy éreztem, hogy semmi nem állhat az utamba. She also had an obstacle. Volt azonban egy akadály az útjában. Me. Az én voltam. I was one of those people that looked at network marketing as a pyramid scam. Na, én voltam az, aki erre az egészre, mint piramis játék tekintett. I was ignorant. Teljes mértékben nem érdekelt. I was fairly arrogant. Semmit nem tudtam, arrogánsan álltam hozzá. And I was unwilling to look at what És Forever could offer. nem voltam hajlandó arra, hogy egyáltalán megvizsgáljam azt, ami itt előttem van. The reason for this negativity that I put it down to now, ami most így már negativitásnak hívok, ennek az oka, I came from a military background. az én katonai múltam. So I was one of the Queen's Royal Guards.
a királynő gárdájához tartoztam. The guys that stand outside Buckingham Palace. Gyakorlatilag mi vagyunk azok, akik a Buckingham palotánál őrködünk. And I left that job role to join the ambulance service. Ott hagytam azt az állást, elmentem mentősnek. In both of these job roles, Mindkettő munka közben they were extremely negative. hihetetlen negatív volt a munka. A good day for us as paramedics Számunkra mentősként egy jó nap, is a bad day for the person we're going out to. hát a mi ügyfeleinknek, akikhez megyünk, akikhez hívnak rendszerint egy rossz nap. People normally call ambulances Mentőt akkor hív az ember, when they're going through emotional or medical trauma, ha valamilyen orvosi jellegű, vagy akár érzelmi trauma éri, or they've had an accident. vagy éppen baleset érte. And then in the army, A hadseregben pedig you're generally in places általában az ember olyan helyekre jut where there's some kind of turmoil and friction in that country. el, ahol valamilyen zavargás, probléma van egy adott országban. So we became ingrained in negativity. Gyakorlatilag átittatott bennünket, belénk ívódott a negativitás. People talk to me since I've been here in Hungary Amióta itt vagyok Magyarországon, már hallottam about there being a lot of people with a fixed mindset, azt, hogy itt is vannak emberek, akiknek eléggé határozott a gondolkodásuk, a lot of people unwilling to look outside the box akik nem nagyon szeretnek úgy a dobozon kívül gondolkodni. because of the conditioning that we have from our family, friends, and Egyrészt, education. mert a család, a barátaink és általában a neveltetésünk már eleve így kondicionál bennünket, magyarokat. Times are turning. Azonban változnak az idők. The word is spreading. Terjed ugye ennek a híre. And we are true testament És azt gondolom, hogy mi vagyunk a valódi élő példa to the fact that that transition is possible. arra, hogy igenis meg lehet lépni ezt az átmenetet. It took me 6 weeks 6 hét kellett hozzá, watching Kelly kell itt nézni, build this business. ahogy elkezdi építeni az üzletet. I spent 2 days with my wife and daughter every month Addig havonta 2 napot töltöttem a lányommal és a gyerekemmel, because a feleségemmel, we were always working. mert hiszen állandóan dolgoztunk. So we had no family life. Családi életünk nem volt. So you imagine my reaction when she starts spending the 2 days. El lehet képzelni, hogy mi volt a reakcióm, amikor azt a 2 napunkat elkezdte arra fordítani, On Facebook. hogy Facebookozik. I wasn't a happy bunny. Hát nem volt őszinte mosolyom. I decided to look at this for the first time at a success day. Egy ilyen sikernap alkalmával határoztam el, hogy jó, egyefene, megnézem, miről szól ez. And it was decided for me Gyakorlatilag azt gondolom, hogy más döntötte el helyettem. by the boss. A főnök döntött róla. She said, we've been promoted. Azt mondja, nekem előléptettek. I said, what do you mean, we've? Micsoda, hogy előléptettek minket? It's nothing to do with me. Semmi közöm nincs hozzá, könyörgöm. She said, I forgot to tell you Jasz, something. bocsi, elfelejtettem mondani. I've signed you in as well. Téged is beneveztelek. Yeah, it was a joint name on the application form. Igen, már eleve úgy, hogy Mr. and Mrs.-ként jelentkeztünk. He's pleased about that now, though. Egyébként most már örül neki. Yes. Forever grateful. Forever, ugye mindörökre hálás. So I got invited by Kelly to join her at the Success Day. Szóval Kelly volt olyan kedves, és elhívott engem az egyik ilyen sikernapra. And I was this negative person Ott vagyok, ez a gombóc negativitás, put in front of 2,000 positive és people. odaállítanak 2000 hihetetlen pozitív ember elé. Something happened that day. Akkor ott valami történt velem. An energy was felt. Valami energiát éreztem meg, And it felt good. és jó érzés volt. I was given balloons and presents and cards. Ajándékokat, üdvözlőkártyákat és lufikat kaptam a kezembe. This hadn't happened since I was 5. 5 éves koromban történt utoljára ilyen velem. I decided to listen to the information that day Úgy döntöttem, hogy akkor nyitott füllel hallgatom az információt. and the stories of the people on stage. Nyitott füllel hallgatom az embereknek a történeteit a színpadon. And I soon came to realize Hamarosan rájöttem, that those people were no different than me. ezek az emberek egyáltalán nem különböznek tőlem. And I asked Kelly the question, Föltettem Kellynek a kérdést, is it possible lehetséges, that we can do hogy mi what they've done? ugyanazt megcsináljuk, mint ők?
So you people that are out there today, Úgyhogy looking at ti. the people here, Akik most ott ültök, és nézitek ezeket itt, going to Dubai, akik mondjuk Dubajba készülnek, being promoted, előlépnek, you have to say that it's ugyanazt possible for kell you too. tudni mondanatok magatoknak, hogy igenis képes vagyok erre, lehetséges. You have the same country, Adott az ország, company, adott a cég, products, ugyanaz a termék, ability to connect to the internet, ugyanaz a képesség, hogy az internetet elérjétek, and the ability to communicate face to face. és hogy face-to-face, egy az egybe kommunikáljatok. So it's Adott. possible for you to do what they've done. Úgyhogy ti is megtehetitek azt, amit ők. And that's the moment of realization that changed everything for me. És ez volt az az aha pillanat, amikor minden megváltozott számomra. I honestly had no doubt that I would make this a success. Őszintén szóval kétségem nem volt afelől, hogy sikeres leszek. Now that might sound quite overconfident, Ami lehet, hogy egy kicsit így most ilyen túl magabiztosnak tűnik. but I was far from confident when I started Egyébként forever. őszintén szóval minden voltam, csak nem magabiztos, mikor itt The thought of elkezdtem. standing on stage speaking to this many Egyáltalán people, abba belegondolni, hogy itt álljak a színpadon és ennyi would embernek never have beszéljek, soha. it terrified me. Egész egyszerűen elrémisztett még a gondolat is. But what I did know is that the Ami- desire Tudtam, ami volt, and the need for forever to work az a vágy és az a szükségesség, hogy a forever, outweighed any scaredness that I had, any fears that I had. a forever-rel sikeres legyek, az gyakorlatilag felülírt mindenféle félelmemet, amin volt. So I just did it anyway, even though I was terrified. Úgyhogy annak ellenére, hogy tele volt a gatya, ahogy szoktuk mondani, csináltam. Terrified of speaking to people about the business. Féltem, hogy beszéljek, nem mertem beszélni embereknek az üzletről. Terrified of not knowing what to say. Nem tudtam, mit mondjak. Terrified of it actually failing Rettegtem attól, hogy kudarcot vallok, and everyone saying, see, I told you so. és rettegtem attól, hogy majd jönnek az emberek, hogy látod, megmondtam. I was never going to let that happen. Viszont nem akartam, hogy ez You have to have megtörténjen. 100% belief in yourself 100%-ig hinnetek kell magatokban. because you can actually just do anything that you want to Mert do. gyakorlatilag bármire képesek vagytok. So we worked hard, really hard for the first 9 months of our business. Úgyhogy az üzletépítés első 9 hónapjában nagyon-nagyon-nagyon keményen dolgoztam. Still working full time, Még mindig egyébként mellette főállásban still kocsiztam. really having no time to build a forever Ez azt jelenti, hogy business. gyakorlatilag alig maradt időm a foreveres üzletre. But I used to stay up a little bit later, Kicsit megtoldottam az esti föntlétet. get up a little bit earlier, Kicsit korábban keltem reggelente. and just speak to as many people a day as I possibly És a could. lehető legtöbb emberhez beszéltem nap-nap után. So after 9 months of starting, we both quit our jobs on the ambulance A 9 service. hónapos indulást követően mindketten felmondtuk a mentőknél. That was the most scariest day of my whole life. Ez volt a legdurvább ugrás a semmibe az életemben. 18 years I'd done that job 18 év után, ameddig ott dolgoztam, since leaving school, gyakorlatilag iskolából kikerülve mentem a and Ben had mentőkhöz, done it for 10. és Ben addigra már 10. évében volt szintén a We had mentőknél. so many people saying we were being Hihetetlen sok ridiculous. ember volt, aki azt mondta, hogy ne tegyétek. It would never work. Hogy soha nem fog működni. Why are you leaving your jobs? Hogy miért hagyjátok fel a munkátokat. My mom did not speak to us for 2 months Anyám 2 hónapig nem szólt hozzánk. because she thought we were mad. guess She it's thought also we'd called- absolutely lost the plot. Meghűltünk, gyakorlatilag tényleg azt hitte, hogy hangyásak lettünk. But we knew in our heart Tudtuk that this was szívünkben. what we wanted to do. Hogy ezt akarjuk csinálni. And after that first success day, we vowed that we could do what everybody else did. És az első sikernap után mondtuk azt, hogy valóban képesek vagyunk arra, amire mindenki más. If we just learnt the skills, Ha elsajátítjuk a képességeket, spoke to people, ha beszélünk emberekkel, and pushed people's opinions to the side. és hogyha egész egyszerűen figyelmen kívül hagyjuk a mások véleményét. We've been really, really lucky since joining. Azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sikeresek és That's szerencsések coupled vagyunk. with hard work. A szerencse és mellette a nagyon kemény munka az, ami a sikerünket jelenti. We've managed to go on every single one of the Forever holidays since we started. Az indulás óta minden egyes foreveres nyaralásra eljutottunk. The Eagle Manager holidays, the global rallies, Eagle Manager, Global Rally, and then in Dubai this year we'll collect our 3rd chairman's bonus check. és idén Dubajban zsebre tesszük a 3. Chairman's Bonus. Thank you.
But again, this is possible for every single one of you in the audience És today. azt gondolom, hogy ez mindannyiótok számára lehetséges. Don't forget, I did not have a clue about anything to do with Ne this felejtsük, business. szó szerint lövésem sem volt arról, hogy mit kell csinálni, mikor elkezdtem. Zero experience. Zéró tudás, tapasztalat. So if I can do it, you can all do it too. Ha nekem sikerült, akkor nektek miért ne You just have to sikerülhet? have the belief in yourself that Egész it's egyszerűen possible. hinnetek kell magatokban, amennyire csak lehet. And don't forget, Forever's global. Ne felejtsük el, a Forever globális cég. Like when you join, you can trade in any of the 158 countries. Csatlakozva 158 ország bármelyikében You don't építhettek have to munkát. stay in your own little area Nem where kell you live. megmaradni a saját házatok táján. You have to think big. Nagyban kell tudni gondolkodni. We have team members now in Most már 20-something countries. csapatunkban 20-valány országból vannak emberek. And I honestly did not know any of these people before we Őszintén joined. szólva, a csatlakozás előtt egyik őket sem ismertem. It's the power of speaking to somebody Ez gyakorlatilag ilyen ereje van annak, hogy beszélsz who másokhoz. joins your team and they know somebody in another Akik team. csatlakoznak hozzád, akik esetleg ismernek And it valakit, aki literally just ismer valakit. goes around the globe. És aztán így szépen You've országról got to országra. think big, really big. Nagyban, valóban nagyban kell gondolkodnotok. One thing that we started off by doing is by looking at the incredible incentives that Forever has Az to egyik offer. dolog, amivel indultunk annó, azok az ösztönzők voltak, amit a Forever nyújt. And we built our business with us driving towards them. Az egész üzletünket úgy építettük, hogy ez felé vigyen. And then we started earning significant amounts of money. Elkezdtek jönni a jelentősebb pénzösszegek. And we got to the point where we earned as much as we did in the ambulance service. Eljutottunk oda, hogy már annyit kerestünk, mint a mentőknél. And we said to ourselves, we're earning £4,000 Azt a month. mondtuk magunknak, hogy hát 4000 fontot keresünk havonta. Is it possible Lehetséges, for us to earn 8? hogy mondjuk elérjük a 8-at. Then when we got to 8, Aztán mikor meglett a 8, is it possible to do 10? meg tudjuk lépni a 10-et. And then we get to 10. 10-nél meg. Is it possible to do 15? Képesek vagyunk 15-re? There is no limitations on this company. Nincs. Ebben a cégben nincsen felső határ. You set the limitations in your own Te mind. saját magad a gondolataidban, a fejedben rakod föl a lécet, ahova akarod. Henry Ford Henry Ford, of Ford Motor Company aki a Ford Motor Company-t hozta létre, az autógyárat, said a famous quote. egy híres mondást tulajdonítunk neki, Whether you think you can amiről azt gondolod, hogy or képes you vagy rá, think you can't, vagy amire azt gondolod, hogy nem vagy képes rá, you're right. mindkettőben igazad van. If you are limiting yourself to what you think you can Ha achieve, saját magadat csak arra korlátozod, amiről azt gondolod, hogy képes vagy rá, that will indeed be the ceiling of what you'll achieve. pontosan az lesz a te plafonod, ameddig elérsz. When you unshackle your thinking, Amikor leveted a gondolkodásod békjóit, you will unshackle everything that you could possibly dream of. hirtelenjében felszabadítasz minden lehetőséget magadban. I'm a firm advocate Én határozottan that you create your own future reality. hirdetem azt, hogy a saját jövőnket, a saját realitásunkat építjük. And where the material objects used to be my driver, Ahol korábban materiális célok voltak számomra fontosak, my passion now is to már travel a szenvedélyem az utazás lett. and weave the possibility into the mind of others. És gyakorlatilag az, hogy mások gondolataiba beleszőjem a lehetőséget. Because we've been down that journey. Mert mi már megjártuk ezt az utat. In our business, we talk about recommendation. Az üzletépítés kapcsán ugye beszélünk az ajánlásról. I recommend that you all in this room Én azt ajánlom nektek, hogy mindannyian, akik itt vagytok, unplug yourselves egész egyszerűen próbáljátok magatokat felszabadítani from the matrix world abból a Matrix-szerű világból, that 97% of the population live in. amiben a lakosság 97%-a él egyébként. This company is a vehicle Ez a cég lehet az eszköz for normal people ahhoz, hogy normális hétköznapi emberek, without any special akiknek skills semmilyen különleges képességük nincs, to achieve the extraordinary elérjék a rendkívülit. by learning some skills Azzal, hogy elsajátítanak képességeket, and working hard. és keményen dolgoznak.
towards their goals. A céljaik megvalósítása érdekében. That's a bit mad. Okay, so Azt mondta. very deep. I was actually really listening to you then. I was Hihetetlen módon deep in listening. belefeledkeztem a férjembe. So it makes a change. So really, what this business has actually done for us, Gyakorlatilag it mindez was annyit tett never számunkra. money that I joined for, never. Soha nem a pénz volt az, amiért én csatlakoztam. I wasn't showing the business and thought, gosh, I can earn lots of money doing this. Amikor először megmutatták, nem azt mondták, hogy That úristen, just ennyit wasn't the kereshetsz. reason why I joined. Én nem ezért csatlakoztam eredendően. I was showing that I could get time back. Én az időmet szerettem volna vissza, a szabadidőmet. Time with the people that I love the most. Azokkal az emberekkel töltött idők, akiket a Like legjobban Ben says, to szerettek. be able to travel. Ahogy a Ben mondta, hogy utazhassak. Because in our old job, we Mert could never have the same time off. Régi munkakörünkben például szabadságot se tudtunk együtt kivenni So we could egyszerre. never have family holidays. Így aztán soha nem tudtunk elmenni együtt nyaralni. Forever's certainly done that for us. A Forever köszönhetően most már ez megy. Last year, we went to 17 different countries. Tavaly évben 17 különböző országban jártunk. Things we wanted to do, we ticked off the list. Gyakorlatilag a bakancslistánkat sorba pikáljuk ki. So it's not what the money can do, sorry, it's not what the money is that you earn, Itt gyakorlatilag nem arról van szó, hogy mi az a pénz, amit but it's megkeresel. what you can do with that money Hanem, hogy to a make your pénzzel lives better. mit tudsz kezdeni ahhoz, hogy az életedet jobbá tegyed. Since joining, A csatlakozás óta my skeptical mother az én szkeptikus anyám has actually left her job as well. ott hagyta a munkáját. And she now works with us every day as our És mit ad PA. Isten, nap után dolgozik a csapatunkban. See, I told you I like to prove people wrong. Ugye mondtam, hogy szeretem bebizonyítani, a mások tévednek. We've been able to give a house to live in for free. Azóta már a saját házában él. We bought her a car with our first chairman's bonus check. Kapott autót például az első chairman's bónuszunkból. We help to support a child in Africa go to school each month. Segítünk havonta megfelelő egy bizonyos összeggel egy afrikai gyermeket az iskolába járásban. We support lots of other dog charities És because my nagyon daughter's sok obsessed with más dogs. kutyás jótékonysági célt segítünk, mert meg vagyok bolondulva a kutyákért. We've even been able to get 2 dogs of our own Annyira, hogy most már van saját 2 kutyánk, because of course we're at home now and not always at work. mert ugye otthon vagyunk, nem vagyunk állandó munkába. Sometimes it's just the little things that Forever Sokszor does ezek az apró dolgok, amiket a Forever-től kapunk, that can make such a big difference to Amitől people's lives. olyan hihetetlen mértékben meg tud változni az emberek élete. So for us now, we've ticked off everything that we wanted to achieve. Gyakorlatilag mondhatom azt, hogy már mindent elértünk, amit szerettünk It's volna. time to give back to everybody that we work with and get them achieving the same. És ha már kaptunk, akkor most már szeretnénk adni is. And basically showing that it's possible Szeretnénk megmutatni, hogy igenis lehetséges, for absolutely anybody. gyakorlatilag bárkinek, And in any country. bármely országban. There isn't, I don't believe in the we're in Hungary, we're Én in nem Finland. hiszek abba, hogy ez itt Magyarország, mi csak Magyarországon vagyunk, Finnországban. No one wants to do it here. Itt senki nem érdekel ez. Hello. Ha-hó, ébresztő. You do. You Titeket people do. érdekelt, itt vagytok. Is it possible Lehetséges? that we can find more people like you people? Találjunk még további hozzátok hasonlókat? Of course. Persze, hogy lehetséges. There's 10 million people in this country. 10 or millióan thereabouts. élnek ebbe az országban? Loads. We've been speaking to people while we've been here. the last Amióta few itt vagyunk, days. egyébként beszélgetünk There's lots of itteniekkel. people out there that would be interested in Forever. Nagyon-nagyon sokan vannak szerintem még a magyarok között, akik még érdeklődnének a Forever iránt. Be in their face like I am. Ha tényleg, Ask me what I do, it says on here. ugye erre az van írva, hogy ask me what I do, kérdezd meg, hogy mivel foglalkozom. People are going to ask you. Ha leszel a nagykövet, hogy én vagyok, akkor How az emberek easy meg is that? fogják kérdezni. Ennyire egyszerű. You haven't even got to find people to talk to. They're going to talk to you. Sőt, ezzel a táblával elérem azt, hogy nem kell nekem 5 emberrel beszélni, 5 ember megkérdez. But let's not pretend this is easy. Persze azért nehogy azt gondoljuk, hogy könnyű és egyszerű. It's a simple cycle. Egy nagyon egyszerű a ciklus maga, It's not easy. de nem könnyű, You are going to be punched. mert fogtok kapni nagy You are going to pofonokat. be kicked. Földre kerültök. You are going to have people say bad things about you. Mindenféleket mondanak majd rátok. I'm talking emotionally punched.
Ugye a pofont azt érzelmi pofonnak gondoltam. Hopefully not punch. Reméljük, hogy azért maflás nem lesz belőle. But you're going to have De. to go through a lot of hurdles. De nagyon-nagyon sok akadályt kell leküzdenetek. A lot of ups and downs. Nagyon sok lesz a csúcs meg a mélypont. A lot of days where you think you're going to give up. Sok-sok nap, amikor azt fogod gondolni, hogy föladom. Kelly and I have been at the point. Kelly és én jutottunk már oda el, We've thrown pots and pans at each other. hogy megdobáltuk egymást tányérokkal, meg cserepekkel, Because we wanted it so badly. mert annyira nagyon akartuk, We were so passionate about annyira it. szenvedélyesek voltunk, And we were so frustrated with having a bad day. frusztrált bennünket, hogy aznap szarnapunk volt, But we got back on the horse. de sikerült visszamásznunk, And that's what brings us here. és azért vagyunk ma itt. The ability to keep getting back onto the horse. Az a képesség, hogy mindig visszamász a nyerekbe, And keep trying. és hogy mindig kitartóan próbálkozz. Some people talk about part-time and full-time. Emberek ugye beszélnek arról, hogy részidőben, főállásban. I personally disagree. Én nem értek ezzel egyet. This is all the time. Ezt állandóan kell csinálni. You cannot say Nem lehet azt mondani in 2 hours a day napi 2 órában, that you're going to do everything you need to do. hogy 2 óra alatt elvégzem mindent, amit kell. You could go to a shop Bemehetsz egy boltba, outside of the 2 hours a 2 órán kívül esetleg, and find someone to speak to. és ki tudja, ott valakivel szóba legyedsz. You have to have Mindig the networker mentality. benne kell legyen az fejedbe ez a hálózatépítő mentalitás. Every day there's dozens of opportunities. Minden nap lehetőségek tucatjai prezentálják magukat. Online and offline. Online és offline egyaránt. It would be foolish of us not to harness online. Hülyék lennénk, hogyha nem But it would be használnánk az online. but it would be foolish of us not to harness offline. De hülyék lennénk, hogyha elfelejtenénk az offline-t. Some of the best people we have in our team A csapatunk legjobb emberei have been through conversations. sima beszélgetésből csatlakoztak hozzánk. Some of these very highly skilled people Nagyon-nagyon tehetséges, jóképességű emberek, are not online. és nincsenek online. They're old school people. Régi, az old school. So we have to balance the two pots Meg kell találni az egyensúlyt a kettő között. and find your happy medium. Meg kell találni azt az arany középutatokat. We're now going to go through some slides, Akkor jöjjön néhány slide, dia, and these are some principles Kelly and I have used, néhány elv, amit Kelly és magam is követünk, and they may help you amik to have a esetleg similar success. segítenek nektek is a sikerben. Okay, over to Kel. Okay, so the first one is change. Változás, change. When we start this business, we have to change. Induláskor mindenféleképpen egyértelmű volt, hogy változnunk kell. I would say that 95% of people Én azt mondom, hogy az emberek 95%-a, who join Forever have never done anything like it aki before. a Foreverhez csatlakozik, korábban abszolút nem Me csinált being one of ilyesmit. them. I completely had to change. Magam is teljes mértékben, én is az egyik ilyen ember voltam, teljes mértékben meg kellett változnom. I honestly couldn't speak to people about this business for the first 6 weeks. Első 6 hétben képtelen voltam megszólalni, amikor emberekhez kellett beszélni. I sold a lot of products. I was happy with product Valami sales. sok terméket eladtam egyébként, és már annak is örültem. But as soon as it came to the business, I De just ha az froze. üzletről volt szó, akkor lefagyott nálam a rendszer. I'm sure we've all been there when we've done our Szerintem- first one-to-one. Mindannyian jártunk így az első beszélgetéseink kapcsán. Shaking, I was shaking Remegtem, like mint a a nyárfalevél. cat. It was terrible. Szörnyű It was volt. awful. Szörnyű volt, She elviselhetetlen. joined, A hölgy még így is csatlakozott but then ennek she disappeared ellenére. and didn't do anything at all. De egyébként aztán el is tűnt a ködbe. So I blamed myself, thinking I'd done something wrong. Persze magamat okoltam, biztos én rontottam el. But we just have to change the way that we are and try and be Változtatnunk kell magunkon, és meg kell próbálnunk confident even when we're not. még akkor is magabiztosnak mutatkozni, ha egyébként nem vagyunk azok. And that's what people want to see. They want to see that Az you're emberek ezt akarják confident látni. Azt akarják látni rajtad, hogy magabiztos in what you're vagy. talking to them about. Arról, azzal kapcsolatban is, amiről beszélsz hozzájuk. Ben had to change a lot as well. Bennek is változnia kellett. His negativity A was so negativitás bad annyira durva volt nála, that it was affecting me as well. hogy ez már rám is kihatott.
So he had to change his ways and his mindset. Őnek is változtatni kellett a hozzáállásán. And I don't think it was it was probably about 3 months Szerintem egy jó 3 hónap lehetett. before we started to actually work together. Mielőtt elkezdtünk tényleg együtt dolgozni, It was a real struggle. mert addig hihetetlen küzdelmes volt. But change is good. De a változás jó. I love changing and developing now. Imádom most már a változást, főleg a személyiségépítésben. Is it possible? Lehetséges-e? I like that word, don't I? Ugye, Possible. nekem tetszik ez a lehetséges, Is it possible. possible Lehetséges, for you to speak to 2 people every hogy day for 1 minden year? nap, egy éven keresztül, minden nap legalább 2 emberrel beszéljetek? Okay. Easy. So then you would speak to 730 people Ez 730 darab embert jelent in 1 year. egy év alatt. Is it possible Lehetséges, that 5 hogy 5-en of those 730 abból a people 730-ból could become leaders in your downline? végül is az alsó vonalatok valamelyik vezetője lesznek? Okay. 5 people have transformed myself and Kelly's life. 5 ember volt az, akinek köszönhetjük ketten az életünk megváltozását. Think of that. Erre gondoljatok. Just 2 people, how easy is this? 2 ember, hihetetlen, mennyire egyszerű. But you need to change. De változnod kell. Is it possible you learn some new skills? Lehetséges, hogy elsajátítasz új képességeket? Is it possible that you Lehetséges, decide on some personality traits hogy döntesz és elhatározod magad bizonyos személyiségjegyek mellett, that you really like in others? amik esetleg vonzóak számodra másokban. And tomorrow morning, És holnap reggel you decide to develop them. úgy döntesz, hogy építesz ezekre. And that's the new you. Mert így fog kinézni az új te. Yes, it is possible, Lehetséges, igen. because I've done that. Mert én megcsináltam. Decided to change. Elhatároztam, hogy változni fogok. Sometimes you need a trigger Néha kell valami, ami elindít to change. a változás útján, And that can be a day like today. de az lehet egy ilyen sikernap is. One sentence Egyetlen egy mondat, to the right ears ami a megfelelő fület eléri, can change everything. és hirtelen megváltozik minden. The winds of circumstance A körülményeknek a szele blow the same for all of us. gyakorlatilag mindannyiunk számára ugyanúgy fúj. We all go through seasons in life. Mindannyiunknak vannak bizonyos szezonjai, időszakai az életben. Think of when you fell in love. Emlékezzünk arra, amikor szerelembe estünk. Isn't it funny how your problems disappear Emlékszünk, hogy egyszerűen eltűnt minden más probléma, and don't seem as important? és onnantól kezdve nem volt annyira fontos. That's the summertime. Ez volt mondjuk a nyár. And isn't it funny how when we have a challenging time, És milyen érdekes, hogy amikor kihívásokat hoz az élet, other challenges seem to mount up very quickly. az összes kihívás hirtelenjében szintén elkezd megjelenni. That's a winter time. Na, akkor van tél. And we have all of the seasons all of the time. És ezeket az évszakokat mindig megéljük folyamatosan. We have ups and downs in life. Megvannak a hullámhölgyei és hegyei az életünknek. Ups and downs in business. Ugyanígy az üzletünknek is. This is how the world works. Egész egyszerűen a világ így működik, This is how the universe works. így működik az univerzum. We don't get to set that up. Ezt nem mi találjuk ki. Some power greater than us did that. Valami nálunknál a nagyobb hatalom ezt már megcsinálta helyettünk. We have to learn to respond to our circumstances Meg kell tanulnunk reagálni a körülményeinkre, and control our emotions és kordában tartani az érzelmeinket. and change our philosophy according to our circumstances. A körülményeinkhez alakítani a filozófiánkat. Okay, so the next one is goals. Hát a következő a célkitűzések, goals. This is probably one of the most important Valószínűleg az things egyik legfontosabb dolog, that you can do in your forever business. amit egyébként a Forever üzletben elérni tudsz. Most people A legtöbb ember have never made a goal in their life. soha nem tűzött ki célt az életében. I was one of those people. Én voltam az egyik ilyen legtöbb ember. I remember when I first started, Emlékszem, mikor indultam, and I had people telling me that I had to write a goal board mondták emberek, hogy írjad föl egy táblára a céljaidat. and stick pretty pictures on a board, Aztán things I wanted to do. ragasszál föl szép képeket arról, hogy mit szeretnél csinálni majd. I thought it was absolute nonsense. Én meg arra gondoltam, hogy micsoda hülyeség az egész.
So I didn't do it. Nem is csináltam meg. For the first 12 months, I didn't set a goal Első at all. 12 hónapban semmit nem I csináltam. knew what I wanted to achieve, Mert tudtam, hogy mit akarok elérni, but I never wrote it down. de soha nem írtam le. Then 2014 started, 2014 elérkezett. and Ben had decided that he was going to start making written goals. Ben úgy döntött, hogy mostantól írásba foglalja a célkitűzéseit. Again, I thought he was mad. Na, akkor meg arra gondoltam, hogy ő hűlt I meg. still didn't do it. Mert én még mindig nem. But I let him carry on, and Mondom, every day he would write the same thing down. Hadd csinálja, szegény, nap után ugyanazt leírta. Every day. Minden Every day. áldott nap, Every napról day. napra. In a booklet, the same things down. Egy füzetbe minden nap ugyanaz. He would stand in the shower at home, Állt a zuhanyba otthon, and I could hear him és speaking hallottam, these goals out loud ahogy in the shower. magyaráz a zuhany rózsának, és mondja a céljait. I thought, he's definitely lost it Na, now. ez az He's ember definitely tényleg going mad. meghűlt. Kész, megbolondult a férjem, Because I just didn't believe it. mert nem hittem az egészben. Until halfway through the year, and we Aztán- ticked off every single goal Év közepe that felé he'd planned for the whole of ő 2014. kipipált minden egyes célt, amit 2014-re So I meghatározott thought, oh, magának. maybe there is actually something here. Mondom Maybe it magamnak, does work. talán van ebbe valami, talán működhet. Hastens to say, we make goals all the time now. Write them down, have a look at them, put pictures up in the kitchen. Tanulság, elmondhatom, most már mindketten írjuk a céljainkat, írjuk, fölrakjuk a képeket, ott van a konyhába. And we tell our team that they need to do it as És well. magyarázzuk a csapatunknak kitartóan, hogy ugyanezt So csinálják. if you all go home tonight, Ha ma get a booklet out, a Este notepad. hazamentek, vegyétek elő azt a kis füzetet. 2017 is a brand new year. 2017, vadonatúj év, What do you want to achieve? mit szeretnétek elérni? Get it written down in a notebook. Írjátok le ezt abba a füzetbe. Another good idea is to get a jar, a glass jar, Egy jó ötlet lehet az, hogyha fogtok egy kis üveget, and to write things down and pop them into a jar. befőttes üveget, egy kis cetlire írjátok le, Things és you want to dobjátok bele. achieve, Miket szeretnétek places you elérni? want to go, Hova szeretnétek things you want to eljutni? look back on. Mi az, amire majd szeretnétek boldogan visszatekinteni? And then at the end of the year, open the jar with your family, your Aztán kids. szilveszter napján nyissátok ki, szedjétek ki ezt az üveget, Go through it, see what you've ticked nézzétek off. meg, hogy mik azok, amiket sikerült. But please, go away and make some goals for this year. Könyörgöm, legyenek céljaitok idénre. I think that Én azt gondolom, for me, számomra having a compelling reason to take action is crucial. létfontosságú az, hogy valamilyen kényszerítő, meghatározó oka legyen a cselekvésnek. If you haven't got something Ha nincs valami olyan, ami motivál, that gets you turned on, amitől beizgultok, that makes you hungry amitől éhesek lesztek, to jump out of bed in the morning hogy korán reggel kipattanjatok az and ágyból, attack a new day, és nekiugorjatok az új napnak. go back to your goal setting. Ha nincs ilyen, akkor írjátok újra a célokat. When you take a pen and write down Ha goals, fogsz egy tollat, és elkezded írni a céljaidat, some magic happens in your brain, megtörténik a csoda varázslat az agyadban, and your subconscious mind és a tudatalattid will start to get to work on what you've written. elkezd dolgozni azon, amit leírtál. Now, you can choose to believe me or not. Persze, vagy hisztek nekem, vagy nem. I can only speak on my recommendation Én csak saját magam nevében szólhatok. of things that have worked for me. Arról, ami nekem működött. I never believed it myself. Soha nem hittem eleinte én sem. But your subconscious mind De a tudatalattim cannot differentiate nem tud különbséget tenni between a dream egy álom and reality. és a valóság között. Fill your head full of positive Legyen Goals. a fejed pozitív and célokkal, thoughts gondolatokkal, before you go to bed. még lefekvés előtt. We all dream. Álmodni mindannyian álmodunk. Who's ever dreamt Ki van, aki álmodott? of something they've been thinking about that day? Valami olyasmit álmodott, amiről aznap előtte gondolkodott. Pretty much all of you. Szerintem mindannyian vagyunk így. Your subconscious mind carries on working towards your dream. Tudat alattid, az dolgozik tovább az álmaidon. Feed your mind like you'd feed your stomach.
Tápláld az agyadat ugyanúgy, ahogy táplálnád egyébként a szervezetedet. And have a compelling reason to take action. És legyen valamilyen ilyen okod, ami miatt cselekszel. Yeah, be careful what you tell yourself. Óvatosak legyünk azzal, amit mondunk So that's magunknak. the thing that will happen. Mert még bekövetkezik. Okay, so the next one, vision. A I had következő- this massive vision. A vízió, a jövőkép. Nekem egy Like I rendkívül said to you earlier, erőteljes volt, már beszéltem róla I korábban. 100% believed everything. 100%-ban elhittem mindent. I believed that I could do it all as well. Elhittem azt, hogy erre én is képes But I leszek. just didn't have a clue how to do it. Viszont lövésem sem volt arról, hogy ezt hogy fogom megcsinálni. But you have to have a massive vision for yourself. Viszont kell egy ilyen erőteljes jövőkép As long magadnak. as you believe that Mert you're going to achieve the things you mindaddig, want to do, ameddig hiszel abba, hogy képes leszel megvalósítani, the amiket rest just akarsz, falls into place. az összes többi egész egyszer minden a helyére kerül idővel. Ben always says that it was me that obviously saw forever. Ben szereti mondani, hogy én vagyok az, aki meglátta, észrevette a Forever-t. But again, it was only because I'd needed it. Egész egyszerűen azért azt gondolom, mert szükségem volt rá. I needed forever probably more than it needed me. Szerintem nekem jobban rá, mint neki rám. But make sure you've got the vision of where you're going with your business. Legyen jövőképetek, víziótok arról, hogy hova, merre akarjátok vinni az And üzletet. all you need to do is talk to people Ehhez about your vision. annyi kell, hogy beszéljetek másoknak erről a jövőképről. Even if you're brand new and you've just come up here for your assistant supervisor. Még ha vadi újak Sash. vagytok is, és most vettétek át esetleg az assistant supervisor, And you think you haven't achieved anything yet to talk to people ha about. még esetleg nem értetek el, szerintetek olyasmit, amiről nagyon beszélni lehet másoknak, Sit down with them and say, look, this is what I've got planned. akkor üljetek le és beszéltek nekik arról, amit terveztek. This is the vision I've got. This is what Hogy I'm going to do. ezt tervezem, ezt szeretném, ezt fogom csinálni. And I would love you to be part of it És with annyira me. szeretném, ha csatlakoznál We hozzám, could start at the beginning together. mert mi lenne, Because ha I've got együtt massive indulnánk. visions of where it's going to go. Együtt kezdenénk, mert hihetetlen szép jövőt Believe látok. it in your heart that you're going to achieve it all. Őszinte szívvel higgyétek azt, hogy képesek vagytok And rá, just tell people about és your ugyanezt vision. osszátok meg másokkal. People love to hear stories. Mert az emberek szeretnek ilyen történeteket hallani. That's all I did when I first Én started. összesen ennyit csináltam, amikor én I indultam. was just really excited about what I'd looked at. Hihetetlenül módon izgatott voltam azzal kapcsolatban, amit That's all you találtam, need to do as well. és azt gondolom, hogy nektek is ez kell. And with a vision, attach it to things. Many of you probably in the crowd A jövőképetek mindig legyen valamihez csatolva. Nagyon sokan vagytok itt olyanok, would like a beautiful house, akiknek mondjuk kéne egy szép ház, a beautiful car. vagy egy jó autó. But it's not the bricks De hát az házban nem a téglák, or the metal vagy a kaszni számít az autóban, that you want. ami nektek kell. It's the feeling A feelingje kell. of having that. Az, hogy a tiétek. What does that mean to you? Hogy mit jelent ez nektek. The sense of achievement, A teljesítés érzése. the emotion of driving your sports car, Az érzés, hogy egy sportkocsi volánjánál the ültök. self-empowerment. Az, hogy gyakorlatilag saját magatokat you're a tudjátok winner. irányítani. Az az érzés, hogy győztesek vagytok. So develop a success mentality. Tehát legyen egy siker mentalitásotok. And if you've not been successful in many areas Ha to pedig date, eddig esetleg kudarcot vallottatok bizonyos területeken, think of the smallest things that you've done well. gondoljatok azokra a legkisebb, legapróbb dolgokra, amikben viszont jók voltatok. Learning to talk, Esetleg megtanultatok jól learning to beszélni. write, Jó íráskészség. learning some new skills. Új képességek elsajátítása. And build on the feeling of the small successes you have in life Építsetek a kicsi sikerek adta érzéseitekre. until you start to rewire your brain. Mindaddig, ameddig szépen lassan az agyatok is egyféle új állapotot ér el. And then begin to visualize Mert akkor kell látni, how it feels hogy milyen érzés to walk with the keys azon kulcsoknak a to your birtokában new lenni, house or car. ami mondjuk az új házatok ajtaját nyitja, vagy az új autótokat indítja. Because it's the feeling Mert ez a feeling, érzés, you have to visualize, amit éreznetek, you látnotok have to kell, feel. amit vizualizálni kell, amit meg kell legyen érzésként. And when you mix action És ha cselekszetek, with emotion, és mixelitek, ötvözitek a cselekvést az érzésekkel,
you're going to rapidly head towards your dreams. akkor hirtelenében nagyon gyorsan elindultok az álmok megvalósítása felé. Most people A legtöbb ember used to imagine the wildest dreams when they were children. gyerekként a legvadabb dolgokról álmodozott. Talked about the crazy things they were going to do as Beszélt adults. mindenféle bolondságról, amit majd felnőttként megcsinál. But slowly but surely, Szép lassan azonban our environment erodes them a környezetünk elkezdi nyesegetni ezeket, erodálni az álmainkat. until we find ourselves fitting in like everyone És a else. végén szépen úgy beilleszkedünk a többi közé. But this isn't a company to fit in. Ez a cég meg nem erről szól. This is a company for dream achievers. Ez a cég az álmaikat megvalósítók cége. So reignite that imagination. Úgyhogy indítsátok, tüzeljétek fel újra ezt a képzelő erőt. Can you believe that a paramedic El lehet képzelni, hogy egy mentős is stood on a stage with the woman he loves itt áll élete szerelmével a színpadon? in a city they've always wanted to Egy visit? olyan városban, amit mindig is meg akartak látogatni? It's a dream. Álom, nem? You can achieve anything you want És to erre achieve. ti is képesek vagytok bármire, amit csak akartok. Then it comes back to the belief. Ugye a hit, hinni. Belief is everything. A hit minden. Nobody believed that this was going to work. Senki nem hitte, hogy ez működni fog. None of our work colleagues, Munkatársaink közül se, none of our friends, barátaink közül se, family members, családtagjaink se, even the husband. sőt, az én drága jó férjem se. But I still did believe it De én hittem benne, because I saw other people achieving mert it. láttam, So hogy másoknak why couldn't sikerül. I? Mondtam magamnak, hogy akkor én miért ne? It goes back to having Megint arról szól, that just belief that nothing is going to stop you. hogy legyen egy olyan hited. Higgy abba, hogy semmi nem állhat az utadban, You're just going to help more people. és egész egyszerűen még több embernek fogsz tudni And in segíteni. return, that's going to help you. Mert a sok embernek segítésből kapsz majd vissza. Even if you're struggling with belief Még in akkor is, hogyha yourself, küzdesz azzal, hogy nem hiszel magadban. maybe borrow your sponsor Esetleg, or your upline's belief in you. esetleg mások hisznek benned, a Until you've felső got your vonalon, a own. szponzorod, majd ők hisznek benned addig, ameddig neked elő nem jön ez a hited. Because I'm sure they believe in you. Mert én biztos vagyok abban, hogy ők hisznek bennetek. So use them until you feel comfortable Úgyhogy in your own skin használjátok őket addig, ameddig about bennetek ki doing nem this alakul. business. Ki nem alakul a hit, hogy képesek vagytok rá. Let me give you some facts. Néhány tény. 4 key areas of belief. 4 kulcs területe van a hitnek. The first one is the profession of network marketing. A hálózati marketing szakmája. There are 103 million active people in the world 103 millió aktív ember van világszerte, involved in direct sales and network marketing. akik ilyen direkt értékesítésben foglalkoznak. 184 billion US dollars. 184 milliárd USA dollár értékben. These are facts Ezek tények, számok. from the World Federation of Direct Sellers. A direkt értékesítők világ szövetségének adatai. This isn't a small little business. Ez nem egy kis biznisz, aprócska This vállalkozás. profession is bigger than the music industry, Ez nagyobb, mint a zeneipar, the sports a industry, sportipar, the film a industry. filmipar. We're involved in something massive. Valami hihetetlen, óriási dologban There's a vagyunk huge részesek. global awakening Óriási nagy ébredés van to világszerte. people wanting more options in life. Az emberek többet akarnak az életükben, lehetőséget. The second area A második terület a hitnek, is the company. a cég. Have people gone across this stage today Emberek, akik itt ma ezen a színpadon megjelentek, achieving the pinnacle incentives with Forever? elérték-e vajon a csúcsokat a Foreverben? You've witnessed this with your own eyes. Ugye ti saját magatokkal láttátok a szemetekkel ezt, hogy voltak itt emberek ma a színpadon. So we believe in the profession, Tehát hiszünk a szakmában, we a believe in vállalkozásban, Forever. hiszünk a Foreverben. The next thing is the products. A következő dolog az a termék. We know the products work. Tudjuk, hogy működik a termék, használ. How do we know this? Honnan tudjuk, hogy használ? If a company had a product that didn't work, Ha egy cégnek van egy terméke, ami egyébként nem jó semmire, nem használ, the company would not survive. a cég nem maradna életben. The only reason Forever has been around for 40 years Azért van az, hogy a Forever 40 éve képes
is because we've got world-class jelen products. lenni, mert világszínvonalú termékei vannak. So that leads me to point number 4. Így jutok el a negyedik ponthoz, And point number 4 is you. a negyedik pedig ti vagytok. The only variable Az egyetlen változó, is you. ti vagytok ebbe az egyenletbe. You know the profession, Ismeritek a szakmát, the a company, vállalkozást, a céget. and the product's work. Ismeritek a terméket, ami működik. You've seen other people have Láttátok, hogy success. mások sikeresek voltak. Why not you? Akkor ti miért ne lehetnétek azok? And why not you now? És miért ne tehetnétek már most meg? Communication. Kommunikáció. We have to learn to be able to communicate better with others. Meg kell tanulnunk jobban kommunikálni másokkal. We have to learn to know what to say. Meg kell tanulnunk tudni, mit mondani bizonyos pillanatokban. We have to learn to be able to train our teams. Meg kell tanulnunk, hogy hogyan képezzük a csapatunk tagjait. We have to learn the business presentation, Meg kell tanulnunk prezentálni. the one-to-one slides, Meg kell tanulnunk az egyben a information about the one-to-one products. milyen információkat adjunk át a termékről. A lot of people come into Forever Nagyon sokan, akik a Foreverbe belépnek, and think that they don't have to learn, azt gondolják, hogy nekik már nem kell tanulni, that they can just do it and it's easy. mert ez működni fog, ez könnyű. I looked at this as if I was starting a new career. Én úgy tekintettem erre az egészre, mintha egy vadonatúj munkahelyen egy új karriert kezdenék. So I trained for years to be a paramedic. Én évekig tanultam, hogy mentős legyek. It didn't happen in a couple of weeks. Nem egyik napról a másikra történt. It's like when people join who have a profession, for example, a doctor. Olyan ez, mondjuk egy orvos. They train to be a doctor for years. Évekig tanult, hogy orvos It legyen. costs them thousands of pounds. Sok-sok ezer fontba került a But tandíj. then they come into network marketing Aztán egyszer csak megjelennek itt a network marketingben, and give up after 3 months. és 3 hónap elteltével bedobják a törölközőt. You have to be willing to put the time, Mert hajlandó kell legyél the arra, energy hogy időt, the energiát, effort erőfeszítést into learning the skills fordítasz arra, hogy új to képességeket work this business properly. sajátíts el, hogy képes legyél ezt az üzletet And vinni. if that means communicating with Ha your team members, Ehhez kommunikálni kell a csapattagokkal, you're upline, a felső vonallal, working cross-line with akár different két teams, vonal között különböző más csapattagokkal, attending training events, különböző képzéseken plugging részt into venni, online trainings, online képzéseket csinálni, pushing yourself out of that comfort zone, nyomni magadat, nyomni ki a komfortzónádból. then this is what we have to do. Ha ez kell, akkor ezt kell csinálni. But if you can join a profession and train for 3 years, Hogyha belépsz egy szakmába, 3 évig tanulod why can't you put 3 years training into this business? azt a szakmát, akkor ezt miért nem tudod megtanulni? It's been 4 years for us today, like I said earlier. Negyedik éve csináljuk, ahogy I elmondtam. still don't know everything about this business. Még mindig nem tudok mindent. We're still constantly learning. Még mindig folyamatosan We're still tanulunk. reading books. Még mindig olvasunk. We're still attending training Még mindig ott events. vagyunk We actually képzéseken. went to the GoPro event in Las Vegas last November. Novemberben Las Vegasba jártunk a GoPro Just eseményen. to keep learning. Mert hogy tanulni mondta. Because you're just going to get better and better Mert and ettől better. fejlődsz, ettől leszel jobb és még jobb. Invest in yourselves. Saját magadba fektes. The only thing that I would like to add, Kelly's done a great job of that slide, Kelly nagyon jól összefoglalta a diát, egy dolgot tennék hozzá. is learn to listen. Tanulj meg hallgatni másokra. It would be ridiculous of me Milyen hülyeség lenne az én részemről, to think you're all going to follow the same plan. ha azt gondolnám, hogy na ti majd egy az egyben megcsináljátok. Some amit én. leaders in other companies Más cégeknél vezetők, that I've witnessed akiket én egyébként láttam, try and put everyone through the same plan. mindenkire ugyanazt próbálják ráerőltetni. We've got different goals, Tehát mások és mások a céljaink. different speeds, Más és más sebességgel tanulunk. different learning capacity. Más és más tanulási képességeink You vannak. have to use your intuition Intuíció kell. and speak to the person Beszélni kell az emberrel. and find out what your team member needs Rájönni arra, hogy neki mire van szüksége. and mold a plan according to their És needs aztán az ő igényei szerint alakítani az ő terveit. without thinking everyone fits in the box. Anélkül, hogy azt gondolnánk, hogy ez mindenkire ugyanaz passzol. Yeah, you've probably heard the phrase, Szerintem hallottátok már, you've got 2 ears az embernek 2 And one füle van, mouth. és egy szája.
Do twice as much listening Ez azt jelenti, hogy as you do kétszer talking. annyit hallgass másokra, mint amennyit And beszélsz listen to the másokhoz. needs of the people that are in your network. Hallgassd meg a hálózatot tagjait. Okay, so then the next one is fun. We have to have fun. Na, a következő az a szórakozás, az öröm. Meg Fun kell. is an integral part of Forever. Mert azt gondolom, hogy ez integráns része a The memories Forevernek. that we've had over the last 4 A years sok-sok are emlék, amit az unbelievable. elmúlt 4 évben szereztünk, örökre velünk marad. The Forever. trips, the parties, Az the utazás, events, a bulik, a rendezvények, the fun, the friendships we've made, a szórakozás, all across the a globe. barátságok, amik köttettek világszerte. We actually met our 3 best friends Mostani három legjobb barátunkat on a field annak in köszönhetjük, Denmark hogy Dániában at a summer camp event. egy nyári tábor alkalmával egy réten And összefutottunk as velük. random as it is, they are our 3 best Na, friends. amennyire random, egy ilyen véletlenszerű, annyira lettek ők a legjobb barátaink. And we've had so much fun since we've met those guys. És annyi jó But you pillanatunk van have to velük. teach fun into your team as well. És ezért fontos, hogy az emberek élvezzék is azt, amit There's no csinálnak good veled. just being work, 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 work. Munka, mindig abban semmi szórakozás. No job is like that. You have to Nem have a little bit lehet of fun. semmilyen munka ilyen. We have loads and loads of fun. És mi nagyon jól érezzük magunkat. You'll see that from our Facebook. Szerintem a Facebookon azt meglátjátok. And fun, we have fun opportunities. Persze, nagyon jó lehetőségeink is vannak. You saw the little introduction video, Ugye láttátok a videót, the photos I sent to Shandor, a fényképek, amiket a Sándornak küldtem, were ones of us giving ahol mi adunk, to children in Africa, visszaadunk gyerekeknek Afrikában. to people that have been involved in a mudslide in Sri Lanka. Egy sri lankai sárlavinának az áldozatainak. It's great fun for us to be able to give, Nagyon jó érzés adni, and Forever enables you to do that. és a Forevernek köszönhetem, hogy megtehetem ezt. So fun relationships, Úgyhogy a szórakoztató és jó kapcsolatok, inspired fun relationships, az ilyen inspirációt adó kapcsolatok, where you love spending time around those people. amikor az ilyen emberekkel, akikkel ebbe benne vagy, szeretsz együtt lenni, They energize you and make you feel happy. akik még további energiát adnak és boldoggá tesznek. You'll probably realize Szerintem as you felismertétek, go through your forever journey ahogy így járjátok ezt a foreveres utat, that the people you used to associate and hang around with hogy azok, akikkel a when you legtöbbet first együtt vagytok, started, amikor indultatok, a little bit later on you won't hang around with those same people. később már nem ugyanők lesznek, akik körbevesznek. Remember that and have a think when it does Erre happen. egyébként csak így most írjátok We föl valóval, don't hang around with the people we used to hang around with és 4 majd years jusson ago. eszetekbe később. Mi már nem azokkal vagyunk együtt, akikkel eleinte együtt Because you voltunk. surround yourself with more positive and better Mert people. törekszel arra már, hogy To jobb lift you up as emberekkel, pozitív emberekkel veszed körbe magad, hogy segítsenek neked is följebb jutni. Okay, so consistency. A kitartás. Consistency is key. Nagyon fontos, hogy I konzisztens honestly legyél. don't think you can work forever for a day and then put it down for a month. Én nem hiszek abban, hogy a Forever-t lehet úgy csinálni, hogy egy napig csinálom, azt egy hónapig félredobom. Because you lose momentum. Mert elveszíted a lendületet. If you only have 1 hour a day for Ha forever, napi 1 órát tudsz a Forever-re fordítani, that is absolutely fine. az tökéletes. But make sure you're consistent every day for Viszont that akkor hour. adjál bele napi 1 órát mindig, tehát kitartóan 1 óra legyen. Consistency for me has been one of the fundamental things Számomra az egyik legalapvetően fontos dolog that volt has ez, kept our business moving. ami lendületben tartotta az üzletet, Because I literally work every day on my forever business. gyakorlatilag nap-nap után dolgozom a Foreverben. Yeah, I just want to add that it brings credibility. Annyit szeretnék még ehhez hozzátenni, hogy hitelességet is ez nyújt. Consistently doing live streams, Folyamatosan csinálni a live streameket, consistently doing trainings, a képzéseket, consistently doing personal development. a különböző személyiségfejlesztést. 10 pages of Képzés. reading a self-help book 10 oldalnyi könyvolvasás per day naponta. is 3,650 pages a year. Az évente 3650 oldalnyi könyv. That's approximately 18 books, Az nagyjából 18 könyv average. átlagba. 5 years, 5 év, 90 books. 90 könyv. Who could you be? Ki lehetnél, kivé válhatnál,
having read 90 books, ha 90 könyvet elolvastál? could you be that person you wanted to evolve into? Válhatsz azzá az emberré, akivé akartál válni? Passion. Szenvedély. You probably won't find anybody more passionate than myself and Ben about our forever business. Nálam és a Bennél szenvedélyesebben kevesen viszonyulnak a Foreverhez. I literally live, sleep and breathe forever. Szó szerint a Foreverrel kelek, fekszem, eszem, iszom. I love it so much because it's changed our lives so Annyira much. szeretem, olyan mértékben megváltoztatta az életünket. And I will just be forever grateful of finding it. Forever, örökre hálás vagyok. We actually went to Vegas in November. Novemberben ugye eljutottunk Vegasba. And we drove down to Phoenix in Arizona. Aztán elmentünk autóval to go to the head Phoenix, office. Arizonába, a központba. Why wouldn't you if you were that close? It took us Miért ne, about ha 4 már hours. ott vagyunk a szomszédban. We didn't know Rex was going to be there, Hát nem tudtuk, hogy a Rex bent lesz-e, but he was. de ott volt. Out of the 30 people that was there that day having a tour, Aznap, akik 30 ember ott kaptak egy idegenvezetést, I was the only person crying. én voltam az egyetlen, aki sírt. Yep, me. Igen. We were all queuing up to have our photo Állunk taken, ott sorba, hogy fotózkodjunk, and I literally just burst into tears és egész egyszerűen elkezdtem zokogni. because I'm just so grateful of this opportunity Hála könnyei and of voltak. Rex Hálás voltam and a the vision that he lehetőségért. has Hálás voltam azért, hogy and Rex the van, generosity that he gives. hogy ilyen bőkezű. So yeah, I was just a crying mess. Úgyhogy zokogtam, But I got my sírtam. picture taken with him, which was great. Viszont szerencsére azért a képen nem látszik annyira. I think passion is a key ingredient. Szerintem a szenvedély az egy nagyon fontos When you're Elem. passionate about what you do, Ha valamit szenvedélyesen csinálsz, you spring out of bed like a rabbit, akkor reggel úgy ugrasz ki az ágyból, mintha and you want to attack the day like a tiger, rögtön nekiugrasz a napnak, mint egy tigris. because you would do it for free. Mert az egészet ugye szabadon csinálod. You would actually do it as a hobby for free Hogy egy hobbit csináltnál így ingyen, if the marketing plan didn't exist, hogyha a marketing terv nem lenne. because you're that passionate about it. Mert ennyire szenvedélyes vagy. And that's a key ingredient, És ez a legfontosabb along with perseverance. elem, Sorry, a we're, slight, szenvedély a kitartás mellett. sorry, we're slightly over. Just 2 more minutes and we'll be finished. 2 percet kérünk a zsűritől. You have to love what you do. There's no point in joining Szeressétek, amit csináltok. Az egésznek értelme sincs csinálni, if you don't really enjoy it. ha nem élvezitek. I've had people join with me, Voltak emberek, akik and I thought they csatlakoztak, would be brilliant, és én azt gondoltam, hogy fantasztikusak lesznek. but they just didn't love it. Egész egyszerűen nem tudták szeretni. You have to love 100% what you do, 100%-ig szeretni kell, so you amit can share it csináltok, with other people. hogy megoszthassátok az emberekkel. I just think that's our daughter, by the way. Egyébként ő a kislányunk, And she mobilizes me to be better every day. és én azt gondolom, hogy nap-nap után ő neki köszönhetően is indulok neki. Love the fact you have an infinite potential. Imádom azt, hogy bennünk van a végtelen lehetőség. You can grow into whatever you want. Bármivé fejlődhetsz, amivé akarsz. We're one of the only beasts on the planet Mi vagyunk talán a bolygón az egyetlen olyan állatfaj, that can evolve amely képes a fejlődésre, in our mind. a gondolati fejlődésre. You can learn Spanish if you wished. Ha ma úgy döntötök, megtanultok spanyolul, Learn to play the guitar. megtanulhattok gitározni, Learn marketing degree. megtanulhattok, szerezhettek egy marketing There's no diplomát. limitation on what you can learn. Nincs felső határa annak, amire képesek Love the vagytok. fact Imádom ezt a tényt, of your life. hogy az élet, You're here from something that you can't even see. hogy valami olyasmiért vagyunk itt, amit nem látunk. You've evolved into this. Nem kézzel foghatóból indultunk, és itt vagyunk, ezek vagyunk. You're currently stood on a rock, Most ebben a pillanatban egy sziklán állsz, spinning at 1,000 miles an hour, ugye a Föld nevű sziklán, ami 1000 mérföldes sebességgel pörög, suspended in nothing. úgyhogy ezt semmire lehet fordítani. Be grateful of being alive. Hálásnak kell lenni, hogy élünk. Love yourself and the life that you've got. Szeressük magunkat, szeressük az életet, amink van. It's a true miracle. Ez egy valódi csoda.
Positivity, we have to be positive in this business. A pozitivitás, pozitívnak kell But even lenni. somebody negative can be turned positive. De azért tudjuk, hogy van példa arra, hogy vannak, akik a negatívból átfordulnak. So if you've got negative family members, Ha van bármilyen negatív családtagunk, talk to them about our story. meséljetek rólunk. You know, it is normal for people to be negative just because they don't know the opportunity. Számukra azért hétköznapi negatívnak lenni, mert nem tudnak a Most people say lehetőségről. no to us A legtöbb just ember because they don't understand it. egész egyszerűen azért utasít el, mert nem értenek. They're not saying no to you, Mert nem neked they're mondanak saying nemet. no to the opportunity A lehetőséget because they utasítják el. don't understand what the opportunity Mert nem is. értik, hogy ez mit jelent. Share your positivity with Úgyhogy everybody. osszátok meg a pozitivitásotokat. And to finish this off, guys, És befejezésképp, give a smile. nyugodtan mosolyogjatok. Give a smile to someone who may not have had one for a while. Mosolyogjatok olyan emberre, aki esetleg egy ideje nem kapott It mosolyt, doesn't cost anything, mert egy filléredbe sem kerül. but it changes the neural pathways in your mind De megváltoztatja az agyadban by actually smiling. a neuronokat. Az, hogy gondolkodsz, az, hogy mosolyogsz. You become more positive Pozitívabbá válsz, if you wear a smile more often. hogyha többet mosolyogsz. That's science. Ez ennyi tudomány. Like attracts like. A hasonlók vonzása. Be a positive person. Legyél egy pozitív ember, Share some positive thoughts with others. osszál meg pozitív gondolatokat másokkal, And finally, to finish us off this afternoon, és a mai befejezésképp decide on becoming a beacon of light for others. döntsetek úgy, határozzátok el, hogy egyféle világító torony lesztek mások számára. You take the responsibility Vállaljátok fel a felelősséget, of being a shining light és mutassátok az utat másoknak. in other people's darkness. Vigyetek fényt a sötétségükbe. Thank you very much for listening to us. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. B.